Így érjük, hogy az egész iskolát vörös szőnyeggel borítjuk be, amelynek darabjait már láthattátok, hogy mindenki szálnak érezhesse magát. Valamint ígérjük, az unalmas órákat a hollywoodi csajok szexi tánca fogja izgalmassá tenni. És most két olyan ígéret, amit komolyan is gondoltuk, és ha megszavaztok minket, be is tartjuk. Írjatok bátran történeteket, forgatókönyveket, és a február végig kiadott forgatókönyvekből egyet kiválasztunk, és filmet csinálunk belőle. Valamint leülünk tárgyalni Lóti Tamás atyával, és megszervezzük az iskolai Hollywood büfét. És szavazzatok a 11 ára!